szól, társakat hív, társra lel, jöjj közénk és énekelj. Elillant tőle mond, a jókedv szárnyadban, bölcsödösséget kísér. Hát jöjj csak, jöjj közénk, és zenged szép zenénk, boldog lesz majd mi vélünk dal. De szép ez a dal, oly szép ez a dal. Elnökét, hogy tartsa meg ünnepi beszédét. Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm az emléktábla avatásra egybegyűlt vendégeket, a bözoni delegációt, Marcel Prizsent urat, a zsümelázs elnökét, feleségét Daniel Prizsent, Nicole Lönát és Jean-Pierre Marchand urat, valamint a császár család tagjait, a baráti társaságok összes tagját, a műsort adó Liszt Ferenc pedagógus kórust, a verset mondó Péterfi Ágnest, Juhos Lászlót, szobrászművész urat, ő még nem érkezett meg, biztosan meg fog érkezni, és minden kedves vendéget. Tiszteletadásra gyűltünk össze, levelet tolmácsoljak önöknek. Az egyik volt polgármesterünk, Monsieur Lezard levele, és a másik jelenlegi polgármesterünk, Dominique Lespard üzenete önökhöz. Donc la lettre de Monsieur Lezard. Cher ami, je tiens à me joindre aujourd'hui à l'hommage qui est rendu aujourd'hui à mon ami Joseph Császár. Engedjék meg, kedves barátaim, hogy tisztelettel adózzak a mai napon, amikor összejöttek, kedves barátom Császár József emléke előtt. C'est en effet Joseph qui signa en 1967 les accords de jumelage avec Albert Bettencourt, alors maire de Bezons, et l'équipe municipale à laquelle je participais en tant que maire adjoint à la culture. Ő az, aki 1967-ben aláírta a testvérvárosi megállapodást, ekkor kulturális attaché voltam a bizottságban. C'est ainsi que commença une belle aventure qui dure depuis plus de 40 ans et qui a permis que plusieurs milliers de Bezonnais et d'habitants de Sédzard se rencontrent, apprennent à se connaître et tissent des liens d'amitié qui se sont développés et approfondis au fil du temps. Nagy vállalkozásba kezdett akkor a két város, és ennek köszönhető, hogy több ezer francia és magyar család megismerhette egymást, és reményeik szerint a jövőben is megismerkedhetnek. Je suis particulièrement heureux d'avoir pu retrouver et accueillir Joseph à Bezons il y a 2 ans, à l'occasion du 40e anniversaire du jumelage. Különösképpen annak örülök, hogy a 40 éves évfordulónk alkalmával Józsefet még vendégül láthattuk. J'espère que cette aventure se développera et continuera encore longtemps. És remélem, hogy ez a vállalkozás, mint egy kaland, tovább fejlődik majd a jövőben. Je profite de ce message pour saluer tous mes amis de Sédzard et pour souhaiter à tous les habitants de la ville plein succès pour leur projet dans un avenir de progrès social, de solidarité et de paix. Ezt az alkalmat szeretném megragadni, hogy minden szexárdi, kedves C'est la lettre de Monsieur Dominique Lespard. üzenetét tolmácsoljam önöknek. Chers amis, j'aurais souhaité être parmi vous à l'occasion de l'hommage rendu à Joseph Császár, qui fut maire de Sédzard à l'époque où nos deux villes décidèrent de tisser des liens durables d'amitié
et de coopération. Kedves barátaim, engedjék meg, hogy kifejezzem, mennyire szerettem volna önökkel lenni, amikor megemlékeznek Császár Józsefről, aki megalkotta azt a barátságszövedéket, ami mind a mai napig tart. Malheureusement, de nombreux engagements d'une extrême importance pris de longue date m'en empêchent. Sajnálatos módon sok elfoglaltságom, melyek igen nagy horderejűek miatt nem tudtam most jelen lenni. Croyez bien que je regrette, avec beaucoup d'émotion, que j'ai appris sa disparition. Aussi, serai-je par la pensée de tout cœur avec vous durant cette manifestation qui soulignera son investissement dans cette belle aventure, née en 1967, que les années n'ont pas altérée. De higgyék el, hogyha testben nem is, lélekben itt vagyok most önökkel, és meleg szeretettel gondolok azokra, akik a mai nap megemlékeznek arról a barátságról, amely 1967-ben köttetett, és reményeink szerint tovább is fog majd tartani. Rappelons-nous que ce jumelage entre une ville française et une ville hongroise était le premier en France. Meg szeretnék emlékezni róla, hogy ez a testvérvárosi kapcsolat Franciaországban az első volt, ami egy magyar várossal köttetett. Ces 42 années auront été l'occasion d'apprendre à mieux nous connaître, apprendre de notre histoire, de nos expériences réciproques dans les domaines social, économique, éducatif, culturel, sportif et de loisirs. Ez a 42 év alkalmat adott arra, hogy elmélyítsük kapcsolatainkat kulturális, gazdasági, szociális és baráti téren. Je formule le vœu que l'hommage rendu à Joseph Császár soit l'occasion de réaffirmer notre volonté de nourrir entre nos deux villes des moments d'humanité partagés dans un monde et bien entendu une Europe qui fasse largement place aux droits humains, économiques, sociaux, culturels, écologiques et qui garantissent un développement durable, pacifique et équitable. Azt remélem, hogy megosztott világunkban, mely a széthúzás Espar, maire de Besançon. fogadják meleg szeretettel teljes üdvözlésemet. Dominik Leszpár, Besançon polgármestere. Köszönjük szépen a meleg üdvözlő szavakat Besançonból. Most pedig a család nevében Ütös Császár József szólónőt gondolatait édesapám emléktáblájának leleplezésekor. Ha röviden szeretném összefoglalni ezeket a gondolatokat, akkor egy szóval a köszönet jut eszembe. Megható az a szeretet, az a közvetlen és baráti viselkedés, amit a család édesapám emléke kapcsán kapott. Különösen megtisztelő az, hogy most jelenlétükkel megtisztelik őt és közvetve a családot is. Különösen köszönöm a francia testvérváros részéről, hogy megjelentek ilyen távolról is. És kívánni szeretném, hogy ez a kapcsolat tartós és nagyon sokáig tart. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Most Péterfi Ágnes francia szavalatát hallhatjuk, Szexárd-Besançon Baráti Társaságunk tagja Ági. A verset először franciául, majd magyarul is meghallgathatjuk. Adi Endre, l'automne est passé à Paris. Hier, à Paris, l'automne est passé sans bruit. Il descendait la rue, offerte à Saint-Michel, et sous les arbres qui dormaient dans la chaleur, il est venu vers moi. M'en allant à pas lents, j'approchais de la Seine. Dans mon âme chantait le feu du bois mort, et la chanson était étrange, pour grave. Il parlait de l'amour. L'automne m'a rejoint. Il a dit quelque chose et le boulevard Saint-Michel a frissonné. Tout le long du chemin, des feuilles guillerettes s'amusaient à danser. Ce ne fut qu'un instant. L'été n'a pas bronché et l'automne en rien
quitta déjà Paris. Il est passé. Je suis seule à le savoir, sous les arbres pesants. Adi Endre, Párizsban járt az ősz.